Azt mondják, a skorpiónőkkel veszélyes kikezdeni, de szerintem csak arról van szó, hogy ők az egyetlenek, akik pontosan tudják, hogy mit akarnak. Nem játszanak játékokat, vagy legalábbis nem azokat, amiket te el tudnál képzelni. Egy skorpiónő mellett nem az a kérdés, hogy elég vagy-e neki, hanem az, hogy te elbírod-e viselni azt a fajta mélységet, amit ők képviselnek. Itt nincsenek szürke zónák, vagy a világ közepe, vagy a számára, vagy nem is létezel. A hűséges, akkor a végsők, igaz? De hogyha rárulod? Nos, akkor ne csodálkozz, hogyha a skorpió a főnix erejével emelkedik fel, és hagy téged a múltba. Olvastátok már Halász Emese Scorpio Woman című sorozatát? Hogyha nem, akkor maradj itt velem egy pillanatra. Én még csak az első könyvnél tartok, amit ott láthattok hátul, a Jóslat című könyvnél. De nem meglepő, hogyha azt mondom, hogy beszippantott, és alig várom, hogy a második részét is olvashassam. Amint lesz időm, neki is fogok állni, de most az első könyvről szeretnék egy pár szót megemlíteni nektek. A könyv a skorpió jegyű női karakterek belső vívódására és intenzív érzelmeire épít egy kicsit, illetve a titokzatosságukból fakadó konfliktusokra. A mű alapvetése egy ilyen sorszerű, valamint az a fajta mélység és elköteleződés, amely ezeket a nőket jellemzi egy kapcsolatban. Az első könyv, ugye még a másik kettőt nem tudom, az első könyv olyan karaktereket mutat be, akik nem elégszenek meg a felszínességgel, és akiknek az életében a bizalom, az árulás, az érzelmi túlélés központi szerepet játszik. A Jóslat cím utal arra a sorszerű útra, amit a főhősnek be kell járnia, miközben szembe kell néznie a saját árnyoldalaival és a környezete elvárásaival, mint ahogy ugye minden átlag embernek is. Szerintem a célközönsége elsősorban azok, akik szeretik az érzelmileg telített, önismereti utazással átszőtt történeteket. A könyv legnagyobb erőssége az, hogy nem kertel. A skorpió nő archetipusát a maga nyers, néha fájdalmas, máskor felemelő valóságában ábrázolja, és ez tök jó, hogy nincsen kiszépítve, megmásítva, hanem ténylegesen a nyers valóságot kapod. Nekem nagyon tetszik Halász Emese stílusa, nagyon közvetlen, és úgymond lehet, hogy bután hangzik, de egy tükröt tartó stílusa van, mint a való életben is, mint a könyvein keresztül is. Az olvasó gyakran szerintem úgy érezheti, mintha egy barátnője vagy egy terapeuta beszélne hozzá, aki ismeri a legsötétebb titkait is. Nem egy könnyed, strandra való olvasmány, inkább azoknak való, akik keresik a választ arra, miért éreznek olyan mélységeket, amiket mások talán nem értenek meg. Talán még ideális lehet azoknak, akik érdeklődnek az asztrológia, pszichológia ötvözete iránt, de egy narratív, olvasmányos formában. A kötet nem csak a skorpiónőt elemzi nehéz természeteként, hanem képes ezt a belső erőt, egy ilyen főnix effektust mondjuk úgy pozitív irányba fordítani, ami erőt ad az olvasónak szerintem. Nem fogom tovább húzni a szót, mert így is hosszú a videó már most, de hogyha azt keresed, hogy valaki végre leírja azokat az érzéseidet, amiket eddig nem tudtál megfogalmazni, akkor a Jóslat kötelező darab, nem csak egy könyv a skorpiókról, hanem egy útmutató az önelfogadáshoz is szerintem. Úgyhogy, ha még nem szereztétek be, akkor mindenféleképpen. Nekem viszont, ahogy sikerült a másik két részt is elolvasnom, fogok jönni egy teljes összfoglalóval, mind a 3 könyvről. Ha most állsz neki, akkor jó olvasást hozzá, és keressétek a többi könyvet is, illetve Halász Emese az írómentor programosok vezetője, az ő könyveiket is olvassátok el mindenféleképpen, hiszen borzasztóan jó mindegyik. Sziasztok!